Szeretettel üdvözöllek! A mai napon minden gondolatunk és cselekedetünk formálja a jövőnket 10 milliószoros energiával. Ez a nap segít, hogy elengedjük a múlt terheit, megtisztítsuk a szívünket, és tudatosan teremtsünk egy magasabb rezgésű jövőt. Amikor felismerjük, hogy a boldogság nem kívülről jön, hanem belül születik meg, akkor valóban közelebb kerülünk a belső békéhez. Ez az időszak különleges univerzális támogatást hoz. Segít, hogy új szándékokat és szokásokat alakítsunk ki, és megerősítsük hitünket saját teremtő erőnkben. Ez a nap a hála, a szeretet és a nagylelkűség ünnepe. Fordítsd figyelmedet befelé, engedd el a neheztelést, és töltsd meg szíved fényes szándékokkal. Szeretettel, Kéti Boszi, Mester Jósnő és Boszorkány, spirituális tanító. Ahol a szándék varázslattá, az álom valósággá válik.